Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Kezdjük imánkat az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amint Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen veletek mindenkor. Isten hozott mindenkit ennek a hónapnak így a ifjúsági miséjére. Talán emlékeztek így az elmúlt vasárnapra a szeretet parancs, teljes szívvel szeretni. És azt ünnepeltük a Mindenszentek ünnepén, hogy lehetséges ez, hogy meg vagyunk hívva arra, hogy teljesen tudjunk szeretni, teljesen tudjunk adni. A szentek azok, akik elindultak komolyan ebbe az irányba. És most a mai misében tovább visz minket az evangélium, az özvegy asszonynak a két fillérje, amit odaad mindent, az egészen konkrétan rábízni a megélhetését Istenre. Egészen különleges tapasztalat. Lehetséges ez? Egy pillanatra tekintsél magadba, mikor tudtál igazán szabadon, örömmel abból adni, amire neked is szükséged lett volna. És mikor ijesztett meg valami, hogy ne adjál bőségesen a rászorulónak. Tekintsünk magunkba. Mert rászorulunk Isten irgalmára, mondjuk közösen a bűnbánat imáját. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és molasztással. Én vétkem,
én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem azért boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Könyörögjünk, Urunk Istenünk, attól, hogy rá tudjunk csodálkozni a mai szentírási szövegekre, észre tudjuk venni, hogy hol hívsz minket, és legyünk bátrak a követésedben. Ezt kérjük Krisztus a mi Urunk által. Foglaljunk helyet. Kérem, hogy egy páran így gyertek, Lóri, gyertek egy picit, van, hogy legyen hátul még hely, hogyha még jönnek késve. Itt elől még van nyugodtan bőven hely. És hallgassuk meg az első olvasmányt, ami pont arról szól, hogy lehet-e igazán teljes bizalommal mindent adni Istennek. Próbáld azt kérdezni magadtól, hogy valóban benned van ennek a bizalma. Olvasmány a Királyok első könyvéből. A nagy szárazság idején Illés proféta az Úr parancsára útra kelt és elment Szereftába. Amikor a város kapujához ért, épp ott volt egy özvegyasszony, aki rőzsét szedegetett. A proféta megszólította, és ezt mondta neki. Hozz nekem egy kis vizet korsóban, hadd igyam. Amikor az asszony elindult, utána szólt. Hozz egy falat kenyeret is. Az így felelt. Amint igaz, hogy él a te Istened, nincs sütve semmi, csak egy marék lisztem van a szakajtóban, meg egy kis olajam a korsóban. Épp azon vagyok, hogy rőzsét szedjek. Aztán elmegyek, és elkészítem magamnak és a fiamnak. Megesszük,
aztán meghalunk. Illés azonban így válaszolt neki. Ne félj, menj, s tedd, amit mondtál. Csak előbb csinálj belőle egy kis lepényt, aztán hozd ki nekem, magadnak és a fiadnak. Csak utána készíts. Mert ezt mondja az Úr, Izrael Istene. A szakajtó nem ürül ki, a korsó nem apad el, addig, amíg az Úr esőt nem hullat a földre. Elment hát, és úgy tett, amint Illés mondta. S volt mit ennie neki is, fiának is. A szakajtó nem ürült ki, és a korsó nem apad ki az Úr szava szerint, amelyet Illés által mondott. Ez az Isten igéje. Istennek hála. Szent lecke, zsidók levele. Szent lecke, a zsidókhoz írt leveléből. Testvéreim, Krisztus nem kézzel épített szentélybe lépett be, amely a valódiak csak előképe, hanem magába a mennybe, hogy most az Isten színe előtt közbejárjon értünk. Nem azért lépett be, hogy többször áldozza fel magát, mint ahogy a főnap minden évben idegen vérrel belép a legszentebb szentélybe, hiszen akkor a világ kezdete óta már többször kellett volna szenvednie. Így azonban az idők végén egyszer is mindenkorra megjelent, hogy áldoztával előrője a bűnt. Amint az ember számára a rendelkezés, hogy egyszer halljon meg, és utána ítéletben legyen része. Úgy Krisztus is egyszer áldozta fel magát, hogy soknak bűnét elvegye. Másodszor nem a bűn miatt jelenik meg, hanem azok üdvözítéséért, akik rávárnak. Ez az Isten igéje. Isten legyen. Földön túl, alleluja,
Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Márk könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Abban az időben Jézus leült szemben a templom perselyjel, és figyelte, hogy a nép hogyan dobja a pénzt a perselybe. Sok gazdag sokat dobott be, de egy szegény özvegyasszony is odajött, és csak 2 fillért dobott be. Erre magához hívta tanítványait, és így szólt hozzájuk: bizony mondom nektek, ez a szegény özvegy többet adott mindenkinél, aki csak dobott a perselybe, mert ők a feleslegükből adakoztak, ez pedig mindent odaadott, amilyen csak volt, egész vagyonát. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus, az evangélium tanítása. Legyen bűneink bocsánatára. Kedves testvérek, ismerted a történet, és világos az üzenet, hogy merjünk bátran megosztani mindent, amink van. Bizalommal az Istenbe. És mégis, amikor ezt a történetet olvasom, imádkozom, akkor szembesít azzal, hogy milyen könnyű ezt mondani, de hogy azt gondolom, az én generációmnak már talán kevésbé volt meg a lehetősége arra, hogy megtapasztalja igazán, hogy mi a valódi hiány. Talán az idősebbek, talán az első generáció szülők, akik kijöttetek, és a semmiből kellett elindulni, ott van talán annak egy tapasztalata, hogy mi az a hiány. Mert valóban mi a sok és mi a kevés? A klíma csúcson jönnek-mennek a hírek, és akkor olvasunk az Amazonnak a fő részvényeséről, Jeff Bezosról, hogy $1 milliárd ad arra, hogy megmentsék a tengereket. Volt ez sok? Vagy ez nem is olyan sok, hogyha a 200 milliárdja van? Talán ez alapvetően nagyon-nagyon kegyelemkenyér, ha csak a Covid éve alatt $24 milliárd keresett ő? Sok vagy kevés? Ha tudjuk azt, hogy $5.5 milliárd kidobott azért, hogy 4.5 percre mehessen a világűrbe. Tele vagyunk ilyen történetekkel, a sok vagy a kevés. Ti, akik itt vagytok, a világ azon 20%-ához tartoztok, akik a legszerencsésebb, leggazdagabb részének tudhatjátok magatokat. Ez egyértelmű? Ez nem kell milliómosnak lenni, hanem a gazdag világba kell élni. A világ leggazdagabb 1/5-éhez tartozik mindenki ebben a templomban. Mert arról szól valóban ez a történet, hogy különböző féleképpen adunk. El lehet képzelni a templom udvart Jeruzsálembe, a jézusi történetek mind itt történnek, ugye?
ez az a rész, ami az áldozati rész előtti hatalmas nagy udvar, talán 100x200 méteres, és ide mentek be azok a hitős zsidók, akik jöttek imádkozni vagy tanításra, e mögötti részben már csak a leviták, a papok mentek. Tehát ha a jézusi történeteket olvassuk, hogy Jézus a templomba tanított, na akkor ebbe a hatalmas előcsarnokban, előudvarban volt ő, minden itt történik, ő sem mehetett be a belső részbe. És amit úgy fontos elképzelni a rekonstrukciókból, hogy ebbe a hatalmas körcsarnokba 13 hatalmas nagy fa persely volt elhelyezve, amikben egy ilyen rézcső vezette le a pénzadományokat, és a minden 13-nak meg volt a saját funkciója, hogy nálunk is ott van a szegényeknek adományozásra való kis persely, hogy milyen célra szeretnéd. Akkor is ez megvolt. És úgy el tudjuk képzelni ezeket a hatalmas fa dobozokat benne a réz kis csövekkel, és el tudjuk képzelni, hogy akkor nem csekkeket dobtak, hanem súlyos fémpénzeket, aminek minél nagyobb volt az értéke, annál súlyosabb volt, azt úgy lehetett hallani, amikor úgy bele végig csörömpölt az a gazdag embernek a pénze. És lehetett hallani a különbséget, amikor a szegény asszonynak ez a két fillére, ami a legkisebb pénz volt akkor a birodalomba, amit alig lehetett hallani. És Jézus mégis erre építi föl a tanítását. Fontosnak tartja, hogy oda hívja a tanítványokat, és azt mondja, hogy na itt a különbség. Mi a különbség? Hogy a gazdagok a feleslegből adnak, a szegény asszony a saját szükségletéből, szegénységéből. És érdekes, hogy itt a felesleg az azt a igét jelenti az eredeti szövegben, ami a profitáló. Tehát amikor mi az, ami profitáló, amit én már nem használok föl magamnak, már nincs rá szükségem, az egyszerűen termeli a jövedelmet. A termeli a többletet. Ahol természetesen azt nem érzem meg, dobálozhat itten Jeff Bezos az 1 milliárd vagy bármennyivel, ez az olyan felesleg, amit nem érez meg. Szembe az ötvegy asszonynak a két fillérjével, akit valóban úgy lehet elképzelni, hogy valószínűleg nagyon ritkán van pénz keze ügyében, valószínűleg van egy kis kertje, amit ápol, valószínűleg akkor a szomszédok segítenek, és a piacról, a maradékból hoznak neki valamit. És most ott van neki, most valahonnan kapta ezt egész kis pénzt, és betartalékolhatná. Hát, ha holnap nem kap valami segítséget. De nem, ő odaadja a teljeset. Nem a felesleget, hanem a szükségéből adja oda, amire rászorul. Az egyik meg sem érzi, a másik pedig olyat ad, aminek a hiányát megérzi. Ez a különbség itt, amiről Jézus beszél. Jézus fontosnak tartja, de hát sok mindent fontosnak tart, amit mi egyszerűen hárítunk. Hát természetesen ez nem ránk vonatkozik. Hát ez nem is a pénzről szól, hát ez tulajdonképpen arról, hogy szeressem az embereket. Hát ma nincs szükség adományra, mert hát az állam úgyis gondozza a szegényeket. Hát úgyis, hogyha valakinek adok segítséget, úgyis rosszul használja föl. Hát én is voltam szegény, hát éppen csak, hogy valamim van. Hát én se vagyok gazdag. Ismerjük ezeket a hazug, Isten ellenes hárításokat. Mert ezek azok. Mert valóban itt a kérdés az, hogy mersz-e bizalommal tekinteni Istenre. Ez egy bizalomjáték. Amikor kim vagyunk Winnistán stáborban, akkor
játszunk bizalomjátékokat, kipróbálni azt, hogy milyen egyszerűen teljesen rábízni magunkat a másiknak a vezetésére, így és úgy. Ez egy nagyon különleges tapasztalat. És ez teljesen szembeáll a mai világnak az alap gondolatával, hogy hát nekem gondoskodni kell magamról. Nekem be kell biztosítani magamat. És a pénz a mai világban azt jelenti, több pénz, nagyobb biztonság. Mondja a biztosító. De azért Tamás tudott, hogy ez nem így van mindig természetesen. És ezt mindenki tudja. Amikor baj van, akkor tudjuk, hogy nem ezen áll vagy bukik minden. A kérdés az, hogy akkor, ha ez Jézus komolyan gondolja, hogy ez ránk vonatkozik, akkor hogyan lehet elindulni? Hogyan lehet elindulni ebben a bőkezű, az örömteli, a szabad adakozásba? És persze, ez nem csak a pénzre vonatkozik, hanem mindenre, amink van. Az időnk, a figyelmünk, a szeretetünk, a megbocsátásunk. És hát dönts el mindenki, hogy pénzből akar adni többet, vagy megbocsátásból. Hol vannak a haragok, a 20, 50, 100 év óta a szívedbe élő haragok, amiket nem tudsz megbocsátani? Az ugyanegy ilyen dolog. Megbocsátásból adni legalább annyira nehéz. Miért érdekes, miért a pénzről beszél Jézus? Mert már akkor is, mint most is, a pénz ebben a világban az egyedüli olyan értékmérő, amire azt gondolja a világ, hogy azzal mindent meg lehet vásárolni. Ekkor is Jézus idejében is így volt. Mit lehet tenni akkor? Ha nem hárítod el a jézusi szavakat, mit lehet tenni? Mi igazán a fordulópont? Én azt gondolom, az első az, hogy vedd észre azt, hogy te mennyire megajándékozott vagy. Aki észre tudja venni a saját életében, hogy mit kapott a szüleitől, a szeretteitől, mit kapott Istentől bármilyen ajándékként, aki észreveszi, hogy megajándékozott maga is, az lesz képes ajándékozni. És ez a kép, amit választottam. Ez egy körforgás igazán. Giving back. Visszaadni. Mit lehet visszaadni? Ha te megtapasztaltad azt, hogy te mennyire megajándékozott vagy. Ha te megtapasztaltad Istennek a folyamatosan az ajándékát az életedben, akkor te nem fogsz igazán aggodalmaskodni. Akkor te teljes bizalommal fogsz tudni adni, megosztani. Add azt, amit van. A másik persze az, hogy meg kell tanulni megosztani. Meg kell tanulni azt, hogy hogyan lehet jól adni. Nem könnyű. Tudjuk azt, hogy az ajándékkal is tudunk rosszat adni, ügyetlenül adni. De ha megtanulod, ha kreatívan, félelem nélkül, ha észre tudod venni a másiknak a hiányát, akkor mindig észre fogod venni, hogyan tudod visszaadni azt, amit te is kaptál. És akkor elindul valami olyan folyamat, ami fölszabadít. Akkor elindul egyszerűen a szeretetnek egy folyama, ami átalakítja a világot. Erről szól a kereszténység. Ezért imádkozzunk. Ámen. Just a few words for the English speakers. So we do know this wonderful story about the poor widow who is giving everything. But the challenge is just to avoid the challenge. Oh, it's not about us. But if you allow you to be challenged, then you can make a very easy point. Then the only point is always to recognize what God has given to you, to recognize that you are gifted,
and if you are gifted, if you trust God that He will give even more tomorrow and after tomorrow, then something could happen. Then you have the freedom to give it back what you have received. Try it. Most álljunk föl, és valljuk meg hitünket ebben az ajándékozó szerető Istenben. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, feszalt és eltemették. Találtatott a poklokra, harmadnapon föltámadt a halottak közül, fölment a mennybe. Ott ül a mindenható Atya Isten jobbján. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek szent lélekben, hiszem a katolikus anyaszent egyházat, a test föltámadás. Bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Amen. Ennek a hitnek a bizalmával imádkozzunk a Mária kongregáció élő és elhunyt tagjaiért, egyházközségünk fiataljaiért és családjaikért, Veronika felgyógyulásáért és minden betegünkért, Farkas Máriáért születésnapján, Polberic Marian gyógyulásáért, Helenért, Szidra Margitért és családjáért, nemrég elhunyt Hámori Józsefért, elhunyt Katona Lászlóért évfordulóján, elhunyt Király Mihályért, elhunyt Borbé Ferencért és Erzsébetért. Urunk, hallgass meg minket! Add, Urunk, hogy mindnyájan szeressük templomainkat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy főpásztoraink fáradtságot nem kímélve építsék egyházadat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy a gazdag országok készségesen segítsék a fejlődésben lévő népeket. Add, Urunk, hogy plébániánk hívei anyagi hozzájárulásukkal is szívesen támogassák az egyházat. Add, Urunk, hogy áldozatos gonddal óvjuk gyermekeinket, mint a Szentlélek templomát. És egy kis csöndbe fogalmazzuk meg saját hozott ima szándékainkat, amiért szeretnénk különösképpen is fölajánlani ezt a misét. Minden szándékotokkal imádkozzunk, Urunk, hallgass meg minket! Urunk Istenünk, eléd hoztuk kéréseinket, áld meg ezeket a te szent akaratod szerint, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Maradj velem, úgy kérlek.
Imádkozunk, testvéreim, hogy áldozatunk kéréseink kedvesek legyenek a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségünkre, mindennyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Kérünk, Istenünk, tegints megengesztelődve erre az áldozatra, hogy szívünk odaadásával elérjük, amit fiat halálára emlékezve ünneplünk, a kérés uralkodik mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Valóban méltó és igazságos, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Az ő csodálatos műve volt, hogy a húsvét szent titka által a bűnből és a halál igájából arra a dicsőségre hívott meg minket, amely által választott nép, királyi papság, szent nemzet és a te megváltott néped lettünk. Így mindenütt hirdetjük hatalmas művedet, hogy a sötétségből csodálatos világosságodra hívtál meg minket. Ezért mi is, miként az angyalok, dicsőséget himnuszál zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Mindenségnek Istene, égen, földön minden lélek dicsérettel van tele. Zeng a lelkem Istene, szent, szent, szent az Úr a mennybe fel. Szent, szent, szent az Úr a mennybe fel. Áldott az Úr nevében, itt jön égi fenségében, égnek, földnek Istene. Hozsannázzunk mind vele, szent, szent, szent az Úr a mennyben fenn. Szent, szent, szent az Úr a mennyben fenn. Szent, szent, szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt. Áradd rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte. Odaadta tanítványainak, és így szólt, vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adaték. Vacsora után ugyanígy kezébe vette a borral telt kelyhet, és mit hálát adott, odaadta barátainak, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelj, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka, halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz.
fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, fölönjük neked, Istenünk, az élet kenyerét, az üdvösség kelyhét. Hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérünk, gyűjts egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Tamás püspökünkkel és egész megváltott népeddel. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne a tiéd, mindenható Atyaisten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. És most imádkozunk Jézus szavával, úgy, ahogy ő tanít minket imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésre, de szabadíts meg a gonosztól. Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké, amen, mindörökké. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr ezen békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsük egymást te béke jelével. Legyen békesség köztünk. Szent véletnek, drága áram, mivel veszel?
kép nekünk. Ima az Isten báránya, ima, aki elveszi a világ bűneit, a mi bűneinket. Boldogok vagyunk, mert meghívott húsvéti asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Ízlejétek és lássátok, tapasztaljátok meg életetekben, mennyire szeret minket az Úr. Jézusom, én szeretlek, égen, földön kereslek, tudom jól, hogy megtalálnak. Jézusom, én akarom, hogy tiéd legyen kis dalom, azt is tudod, mindig várnak. Jézusom, minden kincsem.
imádlak téged, Jézusom. Minden kincsem az, hogy imádlak téged, Jézusom. Imádni mind jobban, imádni mind jobban. Minden kincsem az, hogy imádlak téged, Jézusom. Minden kincsem az, hogy áldalak téged, Jézusom. Minden kincsem az, hogy áldalak téged, Jézusom. Áldani mind jobban, áldani mind jobban. Minden kincsem az, hogy áldalak téged, Jézusom. Kérem a testvéreket, imádkozzák velünk a Mária kongregáció imáját. Tested, Uram, melyet magadhoz vettem, és véred, amelyet ittam, hassa át bensőmet. Add, hogy a bűnnek semmi foltja ne maradjon bennem, akit megújított szent és tiszta áldozatod. Maradj velem, és erősíts ennek a szentségnek ereje által, most és halálom óráján. A szűzanya által neked ajánlom egész önmagam, testemet, lelkemet, munkámat, szenvedésemet, és mindenemet, amim van. Legyen tiéd és Máriájé minden gondolatom, szavam, és mindaz, amit jót cselekszem. Mária, Jézus anyja, add nekem szeplőtelen, szeretettel és alázattal teljes szívedet, hogy miután befogadtam Jézust az élet kenyerében, úgy szerethessem, ahogyan te szeretted Jézust, és úgy szolgálhassam, ahogyan te szolgáltad Jézust. Jóságos anyám, őriz és védelmez minden bajtól. Amen. Krisztus lelke, szentelj meg engem. Krisztus teste, üdvözíts engem. Krisztus vére, ihles meg engem. Krisztus oldalából kifolyó víz, tisztíts meg engem. Krisztus szenvedése, erősíts meg engem. Ó, édes Jézus, hallgass meg engem, szent sebeidbe rejts el engem. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled, a gonosz ellenségtől oltalmazz meg engem. Halálom óráján hívj el engem, és juttass el magadhoz engem, hogy szentjeiddel dicsérjelek téged, mindörökkön, örökké. Amen. Magyarok nagyasszonya, könyörög érettünk. Könyörögjünk. Hálát adunk Istenünk, hogy szentségi ajándékoddal táplálsz minket. Kérjük, hogy szent lelked kiáradása által maradjon meg az igaz lelkűség, a nagy lelkűség, a bőkezűség kegyelme mindazokban, akikben mennyei erőd működni kezdett Krisztus a mi Urunk által. Egy pillanatra foglaljatok helyet. A mise után várunk mindenkit szeretettel kis káféra, lassan kezdünk akkor visszamenni óvatosan a hallba,
kényelmesebben tudjanak idősek is leülni, de aki akar kint az udvaron, kis süteményből hozunk oda is majd. A mise után Klára itt lesz majd, aki szeretne személyes imát, bármilyen személyes szándékra az ima csoportunk viszi majd. A hírnök mellé fogadjátok majd szeretettel a hazai magyar jezsuitáknak az őszi értesítőjét, a hivatásról, hívásról, meghívásról szól. Fogadjátok szeretettel, sok minden érdekes dolog van benne. Délután lesz még a hagyományőrző könyvtárnak egy kis könyvbemutatója lent, illetve 4 órakor ezumos beszélgetés a megtérésről. Tegnap volt egy nagyon szép, különleges konferencia, online konferencia a Budapesti Párbeszéd házába, Szabolcs atya szervezésében, és arra próbálnánk így reflektálni. A jövő héten a Szent Erzsébet búcsú. A 11-es mise után lesz egy ünnepi műsor, megzenéstett vallásos versekből, Savanyi Istvánnak és feleségének a műsora, amit előre így köszönünk. És utána, akár kicsikét más formában lesz, mint szokott, a Szent Erzsébet búcsú ebéd, hisz nem férünk be, annyian teljesen telt házalot szoktunk, tehát ahogy hirdettük, szeretnénk ezt most az aranykorúaknak fölajánlani, azoknak, akik nagyon jobban megszenvedték így az elmúlt másfél évnek a bezárását, viszont az kell, hogy ottan létszám korlátos, hogy ma legkésőbb kifelé, aki még nem jelentkezett, az jelentkezzen itt kifelé menet, és fölírják a nevét. Lesz egy nagyon szép kis kiállítás, amit szeretnék egy pár szó, hogy elhangozzon róla. Rhea, please come and share a few words. Sokszor nézzük azt, hogy hogyan lehet összekapcsolni az angol és a magyar kis közösségünket. Az egyik dolog ez a kiállítás. Egy kis ikonfestő műhely van itt nálunk most már egy Covid előtti időszakból, és most újra visszajöttek, és ennek a gyümölcse. Ez Rhea pedig, aki tanítja ezeket a dolgokat. Na, akkor egy egyszerűbb, hogyha most beszél róla, mert ott akkor kevésbé tudja mindenkinek elmondani. Good morning. My name is Rhea Kinghorn, and I'm afraid I don't understand a word of what your father said. Only I don't speak Hungarian, but I want to thank Father for inviting me here this weekend to present my icons. I'm an iconographer, and I came to this church probably about a year and a half ago to ask Father if we could use the basement to hold our classes. I had been teaching a class of 6 students, and he graciously let us use the basement. I've been painting icons for about 14 years, and it's a very ancient art that began in Constantinople, moved over to Russia as well, that many centuries ago it began, and now this ancient form of art is spreading to different areas of the world and more into the Catholic churches as well. And it's because it's such a wonderful way to move into prayer and meditation. And most people are familiar with taking a piece of scripture and meditating on the scripture itself. Iconography does the same thing in a different way. You're looking at and gazing at a picture of Jesus, a painting of Jesus or Mary or one of the saints, and it draws you into a relationship with Christ himself as you gaze through the icon in a quiet space. So I invite you to come and see the icons on display and visit me at the back. I'll be there if you have any questions, and hope you enjoy them. Thank you very much again, Father Tomás, for inviting me. Thank you. So gyertek be, és majd csodáljátok meg ezeket a műveket. Csak a mostani hétvégén van, tehát
ne halasszátok. Még egy dolog van, a hónapnak az első vasárnapja az mindig az ifjúságról szól, ifjúság szolgál, a Minisztráns Klub és Ifjúsági Klub. Köszönöm nekik a szolgálatot. És egy egészen érdekes, külön új dolog született így az elmúlt időszakban. Kialakult egy közülük egy kis ifjúsági tanács, bizottság, egy Youth Council. Tehát szeretnénk, és ezt ők vetették föl, és azt mondom, hogy nagyon jó, hogy már így az egészen fiatalok is megtanulják a szervezésnek, a vezetésnek, a megszólításnak a különböző feladatait. Én azt kérem, hogy ahogy itt így szólítom, akiket így megválasztatok, gyertek ide előre, hogy tudjunk nekik egy imát adni, aztán meg egy tapsot is. Tehát először is elnöknek Zádori Danit választották meg, alelnöknek Ruzsák Zsombort, titkárnak Horváth Botondot, pénztárosnak Horváth Zsombort, és a programok szervező programkoordinátornak Bakucz Márkot. Urunk Istenünk, áld meg őket, az ő szolgálatukat, és rajtuk keresztül a közösségnek a fiataljait, hogy mindig megtudják azt, mit jelent szolgálni, hogy örömmel, teljes szívvel, teljes szabadsággal tudják itt a fiatalokat szolgálni. Ezt kérjük Krisztus a mi Urunk által. És adjuk nekik is egy nagy tapsot így a szolgálatukra. Köszönöm szépen, és hordozzuk őket így imában. Gyertek így föl. Még egy hirdetés. Nagyon közel vagyunk most már így Adventhez. Tehát folyamatosan indítjuk az adventi programokat. Az egyik, amit így beraktam a hírnökbe, egy adventi lelki gyakorlat sorozat. Olyanoknak, akik szeretnének naponta rendszeresen legalább egy fél órát rászánni imára, és hetente egyszer ennek a tapasztalatáról egy online megosztással, kis csoportban egymástól tanulni. Akik szeretnek ilyenbe bekapcsolni, azoknak kérem jelentkezését itten jövő hét folyamán, mert utána le kell zárjuk a csoportot. Nem hagytam ki semmit. Köszönjük a Gaudének a szép éneket, és Lóri, rendben van a kisfiú? Rendben van. Mindig, ahogy gyerekek vannak, ott valami baj van, de reméljük, hogy túlélte a szolgálatot, Bence. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Áldjon és őrizzen, kísérjen bennünket a szerető Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. Küldetésünk van, maradjunk Isten békéjében. Istennek legyen hála. You can bring us.
szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus, feltámadt király. Áldjad lelkem őt, dicsér teremtőt, most és mindörökké, ámen. Áldja minden nép, dicsért szent nevét, most és mindörökké, ámen. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus, feltámadt király. Hálát adjatok, áldást mondjatok, most és mindörökké, ámen. Egyházad dicsér, nagy jóságod ér, most és mindörökké, ámen. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus, feltámadt király. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus, feltámadt király. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus, feltámadt király.